Sziasztok! Ebben a videóban a közös szavakat szeretnék beszélni, ami lengyelül és magyarul ugyanazt jelentenek. Itt a laptopomon van a listám, és oda fogok nézni gyakran. De kezdjünk! Néhány ilyen szót választottam, és néhány kategória van. Az első kategória ruha. És például kontúr. Nem vagyok biztos, ha van olyan sző magyarul, vagy ez valamilyen ugyanaz sző magyarul, de lengyelul kontúr beszéljünk, és ez egy férfi ruha, ami a nem középkorban, de utána a férfiak hordtak. A következő sző papucs. Lengyelül nem papucs mondjunk, hanem papucse, az lehet mondani, és papucs, de inkább kapcse beszélünk, ami is hasonló hangzik, de papucs, ez majdnem ugyanaz. Következő, katanka is lehet lengyelül mondani. Ez egy katanka. Nem tudom, ez egy csak ruha, amit hordunk. És a cipő csizsemki lehet mondani. És magyarul csizma. A második kategória a konyhával kapcsolatos szavakat. És itt például természetesen lengyelül paprika. Paprika ez magyarul, de lengyelül paprika. Gulás, lecso. Magyarul ez inkább lecso. De lengyelül csak lecso. Paprikás, ami paprikából készített étel. Következő kategória. Ezeket a katonai szavakat. És itt például lengyelül rokos, mondjunk, ami magyarból származik. És az utolsó kategória is van, ami csak a többiek szavakat. Több szavak. Szó. Mindegy. És például bestagy szót találtam, ami nem tudom milyen magyar szót származik, szőből származik. Terefere mondjunk. És több sző is van. Például itt van a listám. Kulcs. Ez magyarul, de lengyelül klucs, tolmács magyarul, lengyelül túmács, kocka magyarul, de lengyelül kostka, bika magyarul, lengyelül bik, borotva magyarul, és lengyelül bzsitva, olaj magyarul, olej lengyelül, ecet magyarul, de lengyelül ocet, itt is van ebit magyarul, de lengyelül obiad, mondjuk, és magyarul is van kolbász, de lengyelül kiobásza. Ezeket a szavakat is hasonlok. Szerda, csütörtök, pintek. De lengyelül ez sroda, csvartek és piontek. A zöldségeket és a gyümölcsök is vannak. Például lengyelül ogurek, mondjunk, de magyarul uborka. Gyümölcsök is vannak, például lengyelül cseresznye, beszéljünk, mondjuk, vagy slivka, ami magyarul szilva. Saláta van magyarul, de lengyelül szaláta. Zeller magyarul, lengyelül szeller. És ez nagyon érdekes, hogy magyarul görög dinnye, van olyan szó, de dinnye. De lengyelül dinnya, ez egy... Oké, itt valahogy itt lesz a kép.
Okej, okay, akkor ez minden, de ha ismeritek több olyan szót, legyetek szívesek, írjátok meg nekem a kommentekben, és most köszönöm szépen, hogy velem voltatok, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornámra, és sziasztok!